A megszokott hangulat, kirakodó vásár és utazó vidámpark is várta idén a majálisra kilátogatókat, ezúttal azonban a helyszín változott. A több évtizedes múltra visszatekintő szabadtéri eseményt a sportcsarnokban és környékén rendezték meg, hétfőn egy komplex sportnappal egybekötve. I'm making a national place. Papito no sabe que lo vengo a chequear. I'm making a national place. Papito no sabe que lo vengo a chequear. Idén új helyszínen rendezték meg a majálist. A megszokott programnak ezúttal a Gágyula Városi Sportcsarnok és környéke adott otthont. Sajnálatos módon nem tudtuk idén a Cseri Park erdőben megrendezni ezt a programot. Mi is ott szerettük volna, de sajnos az EU-n nem adott rá engedélyt, hiába kezdtük el januárban szervezni az egész dolgot, sajnos nem sikerült, így a rendezvényt nem szerettük volna elhagyni, így a sportcsarnokkal közösen megvalósítottuk a mai programsorozatot. Az idei sportos majális keretében csoportos köredzésen, spinningen, kispályás labdarúgó tornán vehettek részt az érdeklődők, és sokan ellátogattak Rubin Tréka alakreform edzésére is. A majálison a már megszokott módon számos színpadi produkció, körhinta, kirakodó vásár is várta a kikapcsolódni vágyó gyermekeket és felnőtteket. Az utazó vidámpark a majális része, illetve a különböző étel, lufiárusok, velük sikerült megállapodnunk, bár ugye a hely elég szűkös, de megpróbáltuk a maximumot kihozni belőle. Nagyon bízom benne, hogy jövőre ismét vissza tudunk menni a parkerdőbe, de most az a legfontosabb, hogy szép idő van, úgyhogy nagyon bízom benne, hogy sokan ellátogatnak a mai programra. A kilátogatókat a színpadnál helyi kulturális csoportok szórakoztatták, fellépett többek között a Footnotes Dance Company, a Free Spirit Dance, a Flash Dance és a Phoenix Dojo karate szakosztálya. A majális keretében egy nyílt nap is zajlott a Gágyula Városi Sportcsarnok konditermében, így az érdeklődők oda is bepillantást nyerhettek.